Ez a Bonfire Night, ez miről is szól? Igazából ez egy ilyen nagyon régi történet. Ismered azt, hogy... Az a... Nem, na mindegy. Nekem az a kedvenc skót zeném. Igen, hogy van? Hallod? Na figyelj Peti, mi ez a nagy tömeg most akkor? Hova megyünk? Most mondd már el, ez a Bonfire Night, ez miről is szól? Na, hát... Igen. Igazából ez egy ilyen nagyon régi történet. Igen. Az So what happened? 1605-ben. Igen, arra emlékszem én is, vagy volt egy emberke. Igen. Az volt a neve, hogy Guy Fawkes. Guy Fawkes York városában született és nevelkedett. Csak 8 éves volt, amikor apja meghalt, és anyja hozzáment egy katolikus vallású emberhez. Fawkes később áttért a római katolikus vallásra, majd Európába utazott, ahol a spanyolok oldalán harcolt a 80 éves háború alatt a protestáns német alföldi felkelők ellen. Ezt követően Spanyolországba utazott, ahol egy angliai katolikus felkelés számára próbált segítséget szerezni, de kudarcot vallott. Spanyolországban találkozott Thomas Vinturral, későbbi összeesküvő társával, akivel együtt tértek vissza Angliába. Vintur bemutatta Fawkes Robert Gatsbynek, aki merényletet tervezett első Jakab angol király ellen, és egy katolikus uralkodót akart az angol trónra ültetni. Az összeesküvők kibéreltek egy pincehelyiséget, az angol parlament felsőháza, azaz a Lordok háza alatt, és Fawkesot bízták meg a pincében elhelyezett puskapor felügyeletével. Igen. És ő és az összeesküvő cimborái fel akarták robbantani, vagy felgyújtani a parlamentet. Igen. In London. Ja, Londonban, aha. És hát nem sikerült nekik, elkapták őket, és megégették őket a mágián. Jó, igen, itt megyünk át a zebrásra. Igen. Igen, gyere. Igen. Mert ez zebra, igen. Hogy. Jó, hát majdnem elütöttek, de hát mindegy. Tehát elkapták őket, és mágián megégették. Ennyi? És most... Így van, és ennek az évfordulójára, hogy emlékére minden évben, mi van ma november 5-én, van ez a Bonfire Night. Az arról szól, hogy mindenki, akinek van egy csomó felesleges raklapja, az felgyújtja. Aha, tehát azért akkor itt a sok company is jönnek, a céges, és hozzák a raklapot, amit törött, meg szemét, azt már fölgyújtják. És igazából itt Corbyban van, itt eznek különösen nagy jelentősége van, meg sokkal jobban ünneplik, mint bárhol máshol. Miért? Miért? Mert nagyon sok skót van itt. Ja! A skótok meg ugye nem szeretik az angolokat, meg az angol király. Igen, ezt hallottam valahogy, ennek egy kicsit skótosabb benyomása van, mert ugye ide a vasipar miatt itt rengeteg skót jött. 1930-as évektől kezdve, akkor nyitott ki a vasmű, és onnantól kezdve egy komplett falu, leköltözött, és már rengeteg skót. Tehát a Corby lakosságának fele. Az kemény. Akarsz beszélni? Én nem. Gyere, ezt megkérdezzük. Van-e rajta gatya? Ne, én biztos, hogy megkérdezem, hogy van-e rajta gatya. Na gyerünk, kérdezzük meg a skótságot, hogy van-e rajta gatya. Nincsen, ezeken nincsen. De nem mondod, tényleg nincs rajta alsó gatya? Ez ilyen a skót lakodalmakban ilyen szokás, hogy... De nem hideg ilyen? Nem tudom, nem fogtam még neki. Ja. Nem úgy. Gondoltam. Adom ész egy képre? Mit? De utálom a szemeget. Na. Jobb át, hogy mindenki elő. You are pulling my ears off. Wanda. Hú, nagyon jól hangzik, a csávó nagyon jól fújja, de szerintem van rajta gatya. Tudod melyik, emlékszel, vagy ismered azt, hogy... Az a... Nem, na mindegy. Nekem az a kedvenc skót zeném. Igen, hogy van? Hallod? Hogy van? Nem. Már
Még egy ilyen szegény gyereket megijesztettek. Igen, nem az. Szeg, idétlen viogásod a te rohadt. Egy rövid séta után megérkeztünk a helyszínre, ahol a tüzet fogják gyújtani. Can you hold my coat? Gyújtják meg a tüzet. Ja! Ja. Ja, innen már nem látjuk. Tudod, egy rövidebb utat a trombitás. Ott van, ugye, hogy a soklatlap megvan. Nehezen kivehet, ott. Az ott a soklaplap, milyen magasra föl van rakva, mennyi ez, vagy 6-8 méter magas épített raklap. Az lesz meggyújtva nagyon keményen. Ja! Double safety first, I think. Alakul. De ennyi a sztori egyébként tényleg? Hát tényleg ennyi. Nem, meg van egy érdekes sztori még különben ezzel kapcsolatban. Igen. Mondjuk nem feltétlenül ezzel, hanem a skótokkal. Azt tudtad, hogy melyik... tudod mi az Andrew? Andrew? Az ital. Az Enerből, vagy mit tudom. Igazából a skótok mindig ilyen kis tehát ők nem akarták elfogadni azt, hogy most Amerika, Anglia, de ők a kólát isszák, kitalálták a saját piájukat. Így van, ezt elnevezték Andrewnak. Saját, hogy ne az legyen, hogy kólát iszunk. Dolgoztam pár év, 20 éve Skóciában egy pár hetet, és képzeld, ott a raktárban konkrétan nem volt semmi, csak víz, és Andrew, semmi más nem is vehető. De ez mire? Azért, hogy mi most speciális vagyunk? Kicsit olyan, mint a magyaroknak a hungarikum a pálinka, akkor mindenki pálinkát iszik, meg ilyesmit. Mi ez a hosszát buzi? Nem mindenki. Jó, nem kezdünk balhézni, de nem ez a lényeg. Szóval Andrew, ez a piájuk a skótoknak. És te azt szereted? Én szeretem nagyon. Meg a gyerekek is. Én kétszer ittam idáig. Melyik az Angliában, melyik az a körzet vagy település, ahol a legmagasabb az Andrew fogyasztás? Itt, Cornwallban. Rengeteg. Na ugye itt mindenki is így van. Nem mindenki, de rengeteg. De komoly. Ez egy izgalmas sztori volt. Hát nem áll össze ez a tűz. De jól néz ki a kis füsttel. Tehát eljössz ide az ország másik felé, hogy jössz 600 mérföldet. Ugye ez a Corby bonfire, ez nagyon híres, nem? Tehát ez a környékben a legnagyobb személy. És nézd meg, a tűzoltók elrontottak valamit. Egyre többen panaszkodnak, szerintem itt lázadás lesz megint. De akkor legalább lesz kit fölrakni a tűzre. Na, lesznek lázadók? Gyerünk! Ez tényleg akkor lenne izgalmas, ha lenne fönn a tetén lázad, és üvöltene. Ott lövik, aha. Na jó.
ennyien vannak mögöttünk. Szárnyalva, milyen jó, hogy Végig az egész. azt a... Jó, és most jött el az a pillanat, hogy kikapcsoljuk a kamerát és élvezzük. Köszi, hogy megnézted, na szevasz. Ja, és iratkozzál fel.